A múltkor megmutattam, hogyan készül az amerikai fahéjas csiga, most pedig a testvérét, a pihe-puha túró rudiscsigát hoztam el nektek. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és egy olyan receptet hoztam, ami reggelinek és desszertnek is tökéletes. Első lépésként öntsünk 2,5 deci langyos tejbe egy kis kanál cukrot, és alaposan keverjük el. Morzsoljunk bele 40 g friss élesztőt, és hagyjuk felfutni. Egy tálas mixer keverőtájába borítsunk 600 g finom lisztet, egy csipet sót, 100 g cukrot, 2 tojást, ,100 g puha margarint és a felfuttatott élesztős tejet. Pár perc alatt puha, rugalmas tésztát dagasztunk az összetevőkből. Ha nektek nincs tálas mixeretek, nyugodtan dagaszthatjátok kézzel is. Ha szükséges, adhatunk hozzá pluszban lisztet, de csak kanalanként, és mindig várjuk meg, hogy a gép alaposan bedolgozza a tésztába a plusz lisztet, mielőtt újabb kanálnyit adnánk hozzá. Akkor jó a tészta, ha puha, lágy, de nem ragad, és elválik a tálfalától. Tálba tesszük, és egy órán keresztül letakarva kelesztjük. Míg kell a tészta, elkészítjük a tölteléket. Egy edénybe öntünk 75 g kristálycukrot, 2 evőkanál tejfölt, két csomag vanillincukrot, 450 g túrót, és belereszeljük egy egész citromhéját. Robotgéppel összekeverjük a tölteléket, akkor jó, ha krémes, de nem folyós. Hozzáadunk 100 g darabolt étcsokit, és belekeverjük a krémbe. Felhasználásig hűtőbe tesszük. Ha megkelt a tészta, akkor liszt nélkül átdolgozzuk kissé, majd nagyjából fél centi vastag téglalappá nyújtjuk. Megpróbáljuk egységesen rákenni a túrós krémet úgy, hogy lehetőleg mindenhol fedje a tésztát. Ezután amennyire szorosan csak lehet, feltekerjük a tésztát, ami nem lesz egyszerű, mert nagyon puha a tészta. Egy cérna segítségével 3-4 centis csigákat vágunk az óriás gilisztánkból, majd sütőpapírral bélelt tepsire sorakoztatjuk őket. Lehet késsel is vágni, de ha cérnával dolgozunk, akkor nem nyomjuk le a tésztát, amit nem hátrány, mert mint mondtam, rettentő puha a tészta, és a késsel csak kinyomnánk belőle a tölteléket. Letakarva további 20 percet pihentetjük, közben pedig előmelegítjük a sütőt 180 fokra. Nem kell megkenni semmivel a tetejüket, egyből mehetnek is a sütőbe, ahol 20-25 percig sütjük őket, míg aranybarnák nem lesznek.
Ha megsültek és kissé kihűltek, akkor díszítésként megszorhatjuk tört túró rudi darabokkal a tetejüket. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!